jött valaki, hogy először, hogy segítsél már, utána akar tanulni, utána, amikor kint voltam külföldön, meg hazajöttem, meg hogy mondjam, az embernek tényleg volt egy múltja, hogy tehát ez szakmailag értem, vagy van egy múltja. Tehát akkor ez onnantól mindig jönnek, mert hát most végül is vannak próbálkozások, tehát a fiatalok körébe, akik hát szeretnének zenélni, vagy éppen csak hobbi szinten akarják csinálni, de meg akarnak ismerkedni a zenéléssel. Nekem egy szép gyerekkorom volt, tehát tényleg én tudtam azt, hogy mi az, hogy játék, tudtam azt, hogy mi az, hogy játszani gyerekekkel, függetlenül, hogy már akkor se láttam, és tehát tényleg olyan környezetben nőttem föl, ahol fák voltak, ahol szintén kis erdős rész volt, pedig hát tegerben a belvárosban a tündérpart, és hát vegyes volt a baráti kör, mert tényleg mi megfértünk egymás mellette, úgyhogy úgy mondom, hogy magyarok, romák, zsidók, mindenki. Na most, és ők elfogadtak engem így, ahogy van, tehát a szüleim nem rejtegettek a világ előtt, hogy most én nem látok, hogy jaj, hát vigyázni kell, óvni kell a széltől, mindentől, és engem vittek magukkal a gyerekek, jöttek hozzánk az udvarba, és tényleg játszottunk, fára másztunk, nyilasztunk, tehát amit abban az időben tehát játékok voltak, és az egyik családnál az apuka zongorázott. És hát mivel öten voltak gyerekek, hát így zongorára nem tellett, hát béreltek pianinót, és tulajdonképpen én ezt ott ismertem meg, hogy ilyen létezik, aztán amikor néha szüleim kivittek Egerbe egyetlen játszó térre, akkor még a népkertbe, és ott hintáztam volna, de mivel Pali bácsi ott játszott, így azt hiszem, hogy én szóval jobban elüldögéltem a zongora mellett, aztán bele kontárkodtam az ő zenéjükbe, és hát ez még, szóval így ismerkedtem meg a hangszerrel. Komoly zenébe nagyon sok minden, tehát úgy mondom, hogy a baroktól a nem túl modernik, tehát Bartókkal bezárólag mindenevő vagyok, tehát mindenre vevő vagyok, és tényleg nincs így, azt mondom, hogy úgy kedvencem. Tehát én imádok Bachot is hallgatni, imádok Mozart kisé zenét hallgatni, de hogyha kell, akkor én nagyon szívesen meghallgatok, mit tudom én, egy Bartók befejezetlen brácsa versenyt. Tehát, hogy mondjam, én mindenevő vagyok. A könnyű zenébe, hát ott a jazz zenét szeretem, mi nyilván, mivel hát, zongorista vagyok, eredetileg, néha még művelni is tudom, eredetileg zongorista vagyok, most nyilván a jazz zenét szeretem, de végül is szeretem a jó tánczenét, tehát ami igényesen meg van csinálva. Szeretem nagyon a végül is a magyar zenéket, tehát nagyon szeretem, tehát tényleg azt mondom, hogy nagyon jó magyar zenék vannak, és hát ebben már azért szelektálok, mert van, amit nem szeretek. Zajlik egy hetem, hogy teszem föl, kezdem mondjuk vasárnaptól, tényleg fölkeltem, megnéztem egy meccset a tévében, utána
elmentem, összepakoltam a hangszereimet, vezetékeket, ahol játszottunk szombaton, szép komótosan összehajtogattam, aztán végül is tegnap este nem csináltam semmit. A mai nap szintúgy, hát délután most itt vagyok. Holnap elhozzák a felszerelésemet, összepakolok, délután tanítok, tehát a keddi napom az általában a tanításra van számba. Az igazság, hogy igazi tehetségeket igenis, hogy föl kell fedezni, és mert ilyen műemberek, ilyenek nagyon sokan vannak, de igazi tehetségek, tehát akik tényleg profik ebbe a szakmába, és adni is tudnak az emberiségnek a diszkózenén kívül valamit, tehát az úgymond ezen kívül valami többet is tudnak adni. Szóval ilyen emberek kellenek ebbe a világba, és én úgy gondolom, hogy ha már csak egyet találunk ilyet a mostani megasztárba, akkor szerintem már esik az eső, és a legtöbb, a csillagokkal a szégyőre, esik az eső, és is lett a